A vízkijáratokat exit felirat jelöli. On this aircraft there are a total of 8 emergency exits. Ezen a repülőgépen összesen 8 vízkijárat található. 2 doors are in the front. 2 vízkijárat a kabin elején. 4 emergency windows are over the wings. 4 vízkijárat a kabin közepén. And 2 doors are in the rear. És 2 vízkijárat a kabin végén. In the event of an evacuation, flow level lighting will help guide you to the nearest emergency exit. Szükség esetén padlófénysor mutatja az utat a legközelebbi vízkijárathoz. Please take a moment to locate the exit nearest to you. Kérjük, jegyezzék meg az önökhöz legközelebb eső kijáratot. Now we are going to show you how to use the seatbelt. Most bemutatjuk a biztonságövek használatát. Please fasten your seatbelts and secure them tightly. This is how to close and how to open it. Csatolják be és állítsák feszesre biztonságövüket. Kicsatolni a fedőlap felemelésével lehet. We are now going to show you how to use the oxygen masks. Most bemutatjuk önöknek az oxigénmaszkok használatát. The oxygen masks are located in the panels above your head. Az oxigénmaszkok az ülések fölött találhatók zárt szekrényben. In case of loss of cabin pressure, the oxygen masks are automatically released. Ha csökkenne a kabinnyomás, az oxigénmaszkok automatikusan kiesnek. When released, pull the nearest mask towards you, and this will activate the flow of oxygen. Miután a maszkok megjelentek, rántsák maguk elé a legközelebb esőt, ezzel aktiválva az oxigén áramlását. Place the mask over your nose and mouth, secure with the strap, and breathe normally. A gumiszalag segítségével erősítsék a fejükre úgy, hogy orrukat és szájukat befedje, és lélegezzenek nyugodtan. After putting on your own mask, please help anyone next to you